érkeztünk ehhez a videóhoz. Tudom, hogy ezt vártátok, én is ezt vártam. Semmihez nincs jobban kedvem, mint szerintem másfél órán keresztül itt ülni, beszélni, imádok beszélni, de ezt úgy is tudjátok, és kimosni ezeket. Úgyhogy erősen ajánlom mindenkinek, hogy ragadjátok meg a kedvenc innivalótokat, én is így tettem, hozzatok magatoknak egy kis nasit, kuckozzatok be, és készüljetek fel, mert szerintem 3/4 órás biztosan lesz ez a videó. Meglátjuk, hogy igazam lett-e. És kezdjünk bele! Az ecsetmosásban rengeteg kérdést írtatok, rengeteget ki is választottam, most tök jó kérdéseket írtatok, úgyhogy szerintem érdekes lesz a videó. És kezdjünk el beszélgetni. Ahogy látjátok, van itt nálam egy víz, két víz, szappantartó és egy nagy tál. Nem tudom, hogy hol van ez az ecsetmosós szettem, úgyhogy nem úgy fogunk ecsetet mosni, viszont hoztam nektek egy hacket, ugyanis ezt most találtam ki valamelyik nap, vagyis hát azt hiszem, hogy én találtam ki, de lehet, hogy valaki már csinálta. Muszáj volt ecsetet mosnom, viszont a kezeden nem tudott kimosni az ecsetet, úgyhogy elővettem egy hajhengert, egy kis rollert, és a kis fogak tökéletesen takarítják az ecsetszálakat, plusz egyébként a szöszöket is kiszedi belőle, úgyhogy ezt kifejezetten ajánlom mindenkinek. Nyilván kisebb ecseteken működik, a nagy ecseteket nem tudom, hogy hogy fogom kimosni, de ez most még nem probléma, mindjárt gondolkozok még rajta. Úgyhogy kezdjünk bele! Annyit szeretnék mondani, hogy sokat fogok oda nézni, ugyanis, ha láttátok az előző nagy csatornás videómat, ha nem láttátok, akkor csekkoljátok le. Viszont ha láttátok, akkor tudjátok, hogy Bence kamerája nagyon szeret engem szivatni, nem kifordítható a kijelzője, és nincsen még kis monitorom, amin tudom nézni magam. És nagyon sokszor lehet, úgyhogy behoztam egy tükröt, ami be van úgy állítva, hogy lássam, hogy még mindig villog a kis piros pöttyöcske, és tuti ne veszítsünk el semmit. Úgyhogy oda fogok nézni. Ezen kívül mit kell még elmondanom? Szokás szerint egyébként a nagyobb ecsetekkel fogok kezdeni. Azok a könnyebbek, meg azok a kényelmesebbek igazából. Úgyhogy kiszedem az összes arcra való ecsetemet. Azt sajnálom egyébként, hogy nincsen meg az a cucc, mert nagyon jól lehet vele kipörgetni az ecseteket és kiszárítani. De egyébként elmondanám, hogy el is romlott rajta valami, mert kicsit esett szét, és nem úgy pörgetett, ahogy kellett volna, úgyhogy... Na mindegy, imádom a kérdezfelelőket. Na lássuk! Első kérdés. Hiányoznak a hosszabb vlogok. Érkeznek a hosszabb vlogok. Aki nem tudja véletlenül, annak szeretném elmondani, hogy van egy vlog csatornám, és az elmúlt időben egészen elkezdtem aktív lenni ott is. Határozottan az a célom, hogy jó sok vlogot csináljak. Úgyhogy nézzétek a vlog csatornámat, alakulnak a videók. Nem tudom, hogy milyen hosszúakat szeretnétek látni, de megpróbálok valamelyik nap úgy videózni, hogy hosszabb legyen. Az a baj, hogy nem túl sok helyre megyek, amiből igazából, hogy is mondjam, tartalmas vlogot lehetne csinálni, ilyen töltelék dolgokat, meg nem annyira szeretek beletenni, mert mindig azt hiszem, hogy nem szeretitek, és hogy csak unalmas lesz tőle. De ha nem így van, akkor szóljatok, mert akkor beleteszem. Kb. Mikor tudtok majd költözni az új házban? Na most ez az új ház dolog, ez nagyon sok mindenkit érdekelt, ugyanis pár vloggal ezelőtt mondtam el, hogy új házat nézegetünk, és az, hogy miért akarunk költözni, azt majd elmondom egy másik kérdésnél. De igen, nézegetünk házakat. Nem feltétlen csak költözés céljából nézegetünk házakat, szeretnénk egyébként befektetés céljából is házat, lakást vagy valamit venni. De úgy vagyunk vele, hogyha találunk olyat, ami nagyon tetszik, akkor igazából át is költöznénk, és akkor a mostanit adnánk ki. Mik a terveid 2022-ben? Na már most elbukok egyébként a youtuber ségben, ugyanis megígértem, hogy csinálok egy dreamboardos videót, nem sikerült megcsinálni még.
Ha még mindig érdekel titeket, vagy egyáltalán érdekel titeket, akkor valahogy azt jelezzétek nekem akármilyen platformon, mert akkor elmegyek, elintézem gyorsan hozzá a dolgokat, és akkor lesz Dreamboardos videó. Mik a tervek? Egyébként nagyon sok terv van, nyilván az egyik legnagyobb terv idénre az a fogyás, és szerencsére nem egészségügyi okból kell fogyjak, legalábbis most azt hiszem, de erre is majd visszatérünk. Ezen kívül a munkatérem és élettéren is szeretnék összeszedettebb, rendszerezettebb lenni, de nem megy könnyen, ez nem ilyen second nature dolog nekem sajnos, úgyhogy erre nagyon-nagyon sokat kell koncentráljak. Próbáltok-e környezettudatosak lenni? Ha igen, hogyan? Az az igazság, hogy engem nagyon foglalkoztat a környezettudatosság, és egy fantasztikus dolognak tartom, viszont azt is tudom jól, hogy milyen életmódot folytatunk, és nem vagyunk a legkörnyezettudatosabbak. Nagyon igyekszünk legalább annyit megtenni, hogy szelektíven gyűjtjük a szemetet, és helyesen gyűjtjük szelektíven a szemetet. Elképesztően mozgatja a fantáziámat egy komposzt téma. Nagyon-nagyon szeretnék, viszont azt ki kellene találni, hogy hogy lehetne megoldani, hogy Oli ne tudjon belemenni, mert minden ilyesmi. Az ő fantáziáját is kifejezetten mozgatja, úgyhogy ha azt sikerülne megcsinálni, akkor az egy nagyon-nagyon király dolog lenne, és egy olyan dolog lenne, amire büszke lennék. Ami viszont egyébként nap mint nap igazából felmérgel, hála az égnek sok csomagot kapunk, és sok dolgot is szoktam rendelni, ami egyáltalán nem környezettudatos dolog, és rengeteg a kartondobozunk, rengeteg a csomagolásunk, és minden, ami igazából a rendeléssel jár, amiről nyilván nem csak én tehetek, de nem is csak a cégek, úgyhogy ja. Főállásban vagy-e influencer? Szeretek úgy gondolni magamról, hogy nem csak influencer vagyok. Szerintem ez amúgy majdnem minden youtubernél így van, hogy a tartalomgyártó az valahogy egy kicsit komolyabban és szociálisan elfogadottabbnak hangzik, mint az influencer. Az influencer szónak Magyarországon elképesztően rossz a megítélése, ezért is próbál menekülni annyira tőle minden influencer. De igen, csak online tartalomgyártással foglalkozom 3 platformon. Ennyi. De ez nem azt jelenti, hogy ez örökre így is fog maradni, és ez az életcélom. Hogyan tanuljam meg használni az ecseteket úgy, mint te, vagy más? Nézzél nagyon sok videót, ahogy azok az emberek használják az ecseteket, ami igazából neked szimpatikus, talán ezt így tudom elmondani. Ha látsz olyan sminket egy youtuberen, ami tetszik neked, akkor nézd annak a youtubernek a sminkes videóit. Ha kell, lassítsd le, ha nincsen részletesebb tutoriál, és próbáld meg utánozni. Igazából ugyanúgy tanulunk meg sminkelni, mint ahogy a gyerekek megtanulnak bármit, utánzunk. És nagyon sokat kell gyakorolni, úgyhogy ezt tudom ajánlani. Van egy csaj, akit én elképesztően szeretek, ide rakom nektek az Alexnek az Instáját és a YouTube-ját is. Azóta nézem, hogy 50 ezer feliratkozója volt, és ő egy elképesztően tehetséges sminkes csaj. Pat McGrath-nak volt egyébként, képzeljétek el, artistja, ami azt jelenti, hogy a palettákhoz ő csinálta a demós sminkeket, és igazából az ő képeivel reklámozták a palettákat. Csodálatosan sminkel a csaj, mondom még egyszer. Mi az, vagy melyik termék, amivel tényleg tartós lesz a smink, és nem jön le, ha hozzányúlok? Na most ehhez 2 dologra van szükséged, púderre és fixálóspray-re. A púder fogja helyben tartani a krémes termékeket, hogy ne mászkáljanak alapjába véve. A fixálóspray pedig egybeköti az összeset, és igazából rábetonozza az arcodra. Ez így most hülyén hangzik, de igazából erről van szó. Úgyhogy ez a 2 termék kell. Edzel-e mostanában valamit? De még hogy? Na most az van, hogy kicsit függő személyiség vagyok, ami azt jelenti, hogy ha egyszer rápörgök valamire, akkor arra rápörögtem.
És ez az edzéssel is így van, ami egyébként nem rossz, tehát nem azt mondom. Megpróbálok hetente 5-ször járni edzeni. Ez általában egyébként sikerül is. Ha napközben vagy korábban délelőtt valamilyen forgatásra kell mennem, akkor általában nem szoktam menni. Vagy bármilyen olyan programom van, ahova el kell menni. Mert reggel edzős vagyok, és nem szeretek este délután edzeni, úgyhogy olyankor általában az kimarad, és este egy nyújtás, vagy egy kis valami nagyon lájtos mozgás, kutyasétáltatás szokott maradni. De igen, ja, és hétvégén megpróbálok futni, hogyha van rá kedvem, energiám, stb. Milyen gyakran mosol ecsetet? Nem elég gyakran, sajnos, azt kell, hogy mondjam. De megpróbálok egy ilyen havonta dologra beállni legalább. Nagyon jó lenne legalább az arcecseteket hetente, két hetente kimosni szerintem, de egy ilyen havonta ecsetmosásra megpróbálok beállni, és akkor a kérdezfelelekeket is igazából tudjuk így viszonylag rendszeresen tartani, ha szeretnétek, nyilván. Mennyire áll hozzád közel a spirituális gondolkodás, nem összekeverendő az ezotériával? Nagyon. Viszont azt kell, hogy mondjam, hogy mind a kettő közel áll hozzám. Tehát én nagyon kapó vagyok az ilyen dolgokra, úgyhogy nagyon. Viszont itt meg én tenném hozzá, hogy a spirituális gondolkozás alatt nem feltétlen vallást értek, sőt. Beszélnél kérlek arról, hogy a spirál levétele után mennyi idővel mi változott nálad? Testileg, lelkileg. Még szép. Spirál levétele után én azt hittem, hogy ez egy quick and sweet folyamat lesz. Szóval, hogy én fixen azt gondoltam, hogy ez majd egy-két hónap easy peasy, lemon squeezy, és akkor majd mindenki megy tovább a dolgára, mintha mi se történt volna. Ezzel szemben tegnap volt, képzeljétek el, pont egy éve, hogy le lett véve a spirál, és decemberben volt először az, hogy elkezdtem diétázni és edzeni, akkor láttam először igazából, szerintem mondhatom így, hogy igazi eredményt. Fogyástéren, ami azért nagyon kemény, hogy majdnem egy év eltelt, és majdnem egy évnek el kellett tennie ahhoz, hogy tényleg így helyreálljanak a dolgok. Meg ha megnézitek egyébként, szerintem hétről hétre javul az arcom állapota is. Testi dolgokhoz annyit tennék még hozzá, hogy most fogok időpontot kérni endokrinológushoz, ugyanis szeretnék biztosra menni azzal kapcsolatban, hogy ténylegesen minden rendben van, és hogy nem véletlenül nem indult el valami olyan dolog, aminek nem kellett volna elindulnia. Nem akarok itt betegségeket megnevezni, mert még csak véletlenül se akarom kitenni az univerzumba, hogy meginduljanak, de hogy igen. Mentálisan pedig azok a nagyon-nagyon-nagyon durva hangulatingadozásaim elmúltak, hála az égnek, annak nagyon-nagyon örülök. Sokkal stabilabb vagyok, de azért a toronyban mindig vannak problémák, úgyhogy ezért tisztában vagyok vele, hogy nem csak a spirál volt felelős, ez beállítottság és igazából alap probléma. De hogy alakulnak a dolgok, szerintem egyébként egy év múlva azt tudom mondani, hogy teljesen magam mögött hagytam ezt a spirál dolgot. Remélem. Nagyon. Nagyon remélem. Szeretném azért elmondani, csak hogy véletlen se értsen valaki félre, ez az én tapasztalatom volt a spirállal, lehet, hogy valakinek meg ez lesz a legjobb megoldás, és idézőjelben örök életében hibátlanul fog neki működni a spirál, és nem lesz semmi baja. Zokniban szoktál-e aludni? Azért annyira szájkó nem vagyok. Ha véletlenül elalszom, és volt rajtam zokni, akkor van rajtam zokni alvásnál, egyébként nem. Ha most megtudnád, hogy várandós vagy, mi lenne a reakciód, megtartanád-e? Na most lehet, hogy ezért egyébként egy csomóan nekem fogtok jönni, de totál kiakadnék, kiborulnék, de úgy, ahogy van. Biztos, hogy hisztirohamot kapnék, aztán eltelne egy kis idő, és összeszedném magam, és azt mondanám, hogy oké. Szerintem megtartanánk. De ez nem azt jelenti, hogy most szeretnék gyereket, de én úgy érzem, hogy vagyunk olyan,
nem is tudom, hogy erre mi a jó szó, de szerintem nem akarok készen állni, de szerintem készen állok rá. Értitek, hogy mit akarok mondani? Nem vágyok rá, hogy terhes legyek jelenleg, de ha úgy alakulna, akkor meg tudnánk oldani. Ez így szerintem érthető. Mizu a ház projekttel. Úgy gondolom, hogy ez még a mostani házra vonatkozik, alakulgat. Idén nagyon-nagyon sok frissítést, újítást, kis fine-tuningolást tervezünk rajta, de egyre jobb. Az az igazság, hogy mostanában nem nagyon történt vele semmi, elég keveset voltunk úgy otthon, hogy foglalkozzunk a házzal, úgyhogy nem nagyon tudok friss dolgokat mondani, de alakul. Milyen autód van, nem szeretnél-e újat? Képzeljétek el, hogy egy nagyon-nagyon kis öreg Toyotán van, 16 éves talán idén. Nyugdíjas bácsitól vettük, miután meglett a jogsim, és itt van egyébként egy olyan kérdés is, hogy mióta van a jogsim, ami azt hiszem, hogy 16 óta. Szerintem ez a jó válasz, ha nem, akkor ezen majd pontosítok. De nagyon szeretnék új kocsit, viszont nagyon nem vagyok hajlandó ennyit költeni jelenleg egy kocsira. Mert hogy ennyit az relatív, de hogy nem szeretnék annyi pénzt, amennyibe egy akár új, akár használt, azért jobb minőségű kocsi kerül költeni. Azt hiszem, hogy érthető, de egyébként képzeljétek el, hogy én nagyon szeretem a Toyotát, és leginkább azért, mert nálam van a kocsi 16 vagy 7 óta, tehát nem 16, szerintem 17 óta, 17 az lesz a jó dátum, és nem nagyon volt még baja. Pedig nagyon öreg is, és azért rengeteget használom is, és soha nem volt semmi baja, képzeljétek el. Lekopogom, nakom húd. Úgyhogy Toyotára szeretnék váltani, viszont egy sokkal újabb és egy kicsit extrább modellre. Úgyhogy ha Toyota akar nekem kocsit adni, akkor azt nagyon jó szemmel nézem. Na, ez az, amit nem tartok valószínűleg, de ja. Bencével szeretnéd leélni az egész életed? Én úgy gondolom, hogy igen. Sőt, nem úgy gondolom, igen, határozottan igen. Nem tudom, hogy hogy sikerült igazából ez a találkozás, meg ez a egész összejövetel, de hogy konkrétan megtalálta zsák a foltját, az beszarás, nem tudom máshogy mondani. Úgyhogy Bencénél jobbat őszintén megmondom, hogy nem nagyon találnék. És ezt tényleg komolyan mondom. Miért nem teszel fel több videót? Én nagyon próbálkozom. Life is life. És mindig közbe jön valami, hogy ne sikerüljenek úgy a dolgok, ahogy szeretném. De higgyétek el, hogy nagyon próbálkozom. És előbb-utóbb meg lesz az a rendszer, megígérem. Csak valamiért nem megy olyan könnyen, mint másoknak. Úgyhogy adjatok egy kis időt. Remélem, hogy megvárjátok, és nem hagytok el fél úton. De higgyétek el egyébként, hogy tényleg nagyon próbálkozom a rendszerrel, és igazából a mennyiséggel is, csak közben nem szeretném azt, hogy a mennyiség a minőség rovására menjen. Így se vagyok sokszor megelégedve a minőséggel. Úgyhogy igen. Esküvő előtt vagy után baba? Esküvő után baba, viszont nem azért, mert esküvő után baba. Ez egy nagyon-nagyon önző kis indok, és lehet, hogy hülyeség is, de én úgy vagyok vele, hogy az esküvőnkön úgy szeretnék kinézni, ahogy egész életemben szerintem a legjobban fogok kinézni, és szeretném, hogy az a nap, az a mi napunk legyen, és ilyen önző dolgok. Biztos, sőt egyébként, amikor filmekben, vagy akár youtubereknél is látom, hogy baba után van esküvő, csodálatos élmény lehet az is, de én azt hiszem, hogy esküvő után szeretnék bébit. Milyen érzés mentornak lenni? Képzeljétek el, aki nem tudja, bár mondjuk annyit beszélek róla, hogy szerintem már mindenki tudja. Az Inglot Beauty Trophy nevezetű sminkversenyen idén mentor lehetek az amatőr kategóriába, amiért elképesztően hálás vagyok,
És... Itt azért csak sikerült egy kis anyagot elveszteni, úgyhogy beszeretném fejezni a gondolatmenetet. Nagyon király csapatba csöppentem bele, és amiért nagyon hálás vagyok, hogy egy összeszokott csapatba bekerültem egyik napról a másikra, és mindenki nagyon jó fej volt. Ez egy nagyon klisé fogalmazás, de tárt karokkal fogadott mindenki. Segítenek, akármilyen kérdésem van, és nem úgy vagyok kezelve, mint az új gyerek az első napon suliba. Nagyon várom, hogy megérkezzen az összes mink, amit készítetek, és alig várom, hogy igazából ki legyenek osztva a díjak, és az első három helyezettel a kategóriámon belül élőben is tudjak találkozni, úgyhogy remélem, hogy nagyon sokan neveztek. Gondolkoztál-e már azon, hogyha nem találkoztatok volna Bencével, mi lett volna? Az biztos, hogy nem lenne csávom, ugyanis, hogy nincs még egy olyan idióta, aki el tudna viselni, az biztos. A YouTube része, szeretném azt hinni, hogy elkezdtem volna egyedül, viszont szinte biztos vagyok benne, hogy nem, és azért nem, mert olyan hülye vagyok a technikához. Most már nem, mert muszáj volt tanulnom, viszont olyan hülye lennék a technikához, hogy nem, amiatt nem mertem volna belekezdeni. Úgy gondolom, de aztán lehet, hogy úgy is elkezdtem volna, és úgy találkoztam volna Bencével, úgyhogy ennek így kellett lennie. Miért tűnsz el minden év végén, elején? Ez fura, és amúgy hiányzol olyankor. Egy az, hogy örülök neki, hogy hiányzok, köszönöm szépen, viszont a másik az, hogy ha folyamatosan ezerrel dolgozol, és ennyit dolgozol, mint mi, tudom, hogy mindenki azt hiszi, hogy az influencerek nem dolgoznak, meg a youtuberek, és ingyen élő gyökerek vagyunk. Ennek ellenére igen sokat dolgozunk, és minden év végén úgy érzem, hogy szükség van egy-két hónapra ahhoz, hogy ne csak az úgymond karrieremmel vagy a munkámmal tudjak foglalkozni, és azt tudjam fejleszteni, hanem magammal is tudjak foglalkozni, ugyanis azt nem érzem egy pozitív outcome-nak, hogyha munkatéren fejlődik az ember, de mint magánszemély megragadok egy adott ponton. Úgyhogy ilyenkor szeretek egy kicsit magamra fókuszálni, és nem feltétlenül a legjobb szó, mert nagyon negatív megítélése van, de egy kis önfejlesztést gyakorolni, és kicsit magamba nézni, értékelni, átgondolni, újra tervezni, vagy csak simán megtervezni dolgokat. Úgy érzem, hogy ezekre szükségem szokott így lenni évvégén. Aminek egyébként nagyon örülnék, hogyha megértenétek, és köszönöm azoknak, akik olyankor is egyébként szoktak írni. Van, akivel beszélgetni is szoktam kicsit, nagyon jól esik, de ha valaki ezt nem érti meg és nem tudja elfogadni, azt mondom, nagyon sajnálom, de szerintem a mentális egészséget és fejlődést nem lehet feladni azért, hogy 12-ből 12 hónapban legyen videóm és tartalmam, és folyamatosan a toppon legyek tartalomgyártás téren. Nem gondolod, hogy a reklámokat túlzásba viszed? Szerintem nem, egyébként nagyon sok példát tudnék mondani Magyarországon, aki szerintem valóban túlzásba viszi, de hát azt azért el kell fogadni, vagyis hát tök jó lenne, hogyha ezt el tudná fogadni a közönség, hogy nekünk ez a munkánk. És tudom, hogy az átlagnál többet keresünk, viszont mi ezzel keresünk pénzt, és szerintem, hogyha valaki megteheti, hogy dolgozzon, az dolgozzon. Nyilván olyan reklámot nem fogok elvállalni, ami az elveimmel teljesen szembe megy, de ha úgy látom, hogy valami hasznos, vagy ha nem is egy tartalmas reklámról van szó, de nem árt senkinek, akkor nem igazán látom, hogy miért ne vállalhatnám el. Húha, ez egy elég őszinte videó lesz, remélem ezért is szétszed valaki. Azokat úgy is annyira szeretem. Mit tennél akkor, hogyha a párod annyira féltékeny lenne, hogy beleszólna abba, hogy mit vegyél fel, és hogy ne sminkelj? Na, akkor témánál vagyunk. Hála az én, hogy Dezső Bence nem nézi ezeket a videókat, főleg mostanra biztosan nincs itt. De szeretném nektek elmondani, hogy egyes kapcsolatok nagyon-nagyon mérgezőek tudnak lenni, ami azt jelenti, hogy akár a következő kapcsolatokra is negatívan betülhetnek ki, ez történt nálunk is, ugyanis
Bence az első fél kötőjel egy évben olyan szinten féltékeny volt, erről szerintem soha nem beszéltem még, de egyébként nem titkolja, úgyhogy szerintem nem harapódna, hogy ezt elmondom. De a lényeg az, hogy Bence nagyon-nagyon féltékeny volt. Olyan szinten, hogy konkrétan beleszólni nem mert, hogy mit veszek fel, de hogy nem bíjassza, hogyha egy nagyon kivágott felsőt veszek fel, vagy ilyesmi. Folyamatosan, tudjátok, hívogatott, hogyha elmentem valahova. Na, tehát a legrosszabb. És képzeljétek el, hogy teljesen sikerült neki ezt elhagyni, és mostanában ott tartunk, hogy ha ruhát vásárolok, akkor ő szokott bíztatni, hogy nyugodtan vegyek mélyebben kivágott felsőket, mert ott tök szép cicim van, és hogy mennyire jól állnak, meg nem tudom én mi. Úgyhogy a legnagyobb hype mellett mostanra. Viszont ehhez szerintem egyetlen egy valami kell, aki féltékeny, annak nincsen önbizalma, és abban valami egy kicsit eltört, és neked, mint másik félnek, nincs más dolgod, mint biztosítani arról, hogy teljesen, de teljesen indokolatlanak azok a gondolatok, amik őt insecure-ré teszik, hogy mondják ezt, bizonytalanná, és ez egy hosszú folyamat lehet, arról szó nincs, hogy ez egyik napról a másikra meg fog változni, de hogyha elég kitartó vagy, és itt jön be az egyébként, hogy egy kapcsolat sose azért jó, mert nem minden tökéletes, hanem dolgozni kell rajta és érte. Úgyhogy ha úgy gondolod, hogy fontos neked az a személy, és hogy megérdemli a belefektetett energiát, akkor dolgozni kell rajta, és nem tudom, hogy a párodnak mi a szeretet nyelve, de a saját szeretet nyelvén valahogy kell hatni rá, és el kell neki mondani, hogy mennyire szereted, mennyire fontos, le kell ülni vele, és én Bencével például csináltam ilyet is, nem titok. Én nagyon szeretek nyíltan beszélgetni, és én igenis elmondtam Bencének, hogy tudjon róla, hogyha bármikor úgy fogom gondolni, hogy én már nem szeretem őt, vagy valami probléma van, akkor el fogom neki mondani. Nálam nincsen az a pakliba, hogy én megcsaljam, és ő utólag tudja meg, vagy kiderüljön valahogy, vagy a háta mögött bármit is csináljak, hogyha valami nincsen rendben, akkor azt el kell mondani a párodnak. És egy fél év alatt, az idő alatt igazából, hogy én felköltöztem Pestre, tudjátok, hogy fél éve voltunk együtt, amikor én felköltöztem Pestre, és a fél évtől egy évig tudtunk annyit beszélgetni, és annyit fejlődni igazából együtt, hogy onnantól fokozatosan, és egyébként onnantól már nagyon gyorsan is elkezdte elhagyni ezeket a dolgokat. És igaz, hogy 4 éve már együtt vagyunk, de egy ilyen másfél-két évtől azt mondhatom, hogy egyáltalán nem. Egyáltalán nem féltékeny. Úgyhogy kitartás. Tudsz érte mit tenni, viszont aktívan dolgozni kell érte. Úgyhogy ez az én tippem. Cserélek vizet, váltunk kis ecsetekre, és folytatjuk tovább. Quick szünet után visszatértünk. Nagyon sok ecsetem van még. Szoktál-e még olvasni? Ha igen, mit? Sajnos sokkal-sokkal kevesebbet, mint amennyit szeretnék, de olvasgatok, viszont mostanában nincsen arra időm, hogy úgy olvassak, mint eddig, hogy egy könyv egy nap. Úgyhogy egy könyv 2 hétig is eltart, mire befejezem körülbelül. Mostanában Bibelt olvasok, megvan az összes könyve, 2 már kivégeztem. Imádom, úgyhogy mostanában azt. Megkaptam Barbie-tól egyébként 3 könyvet, de nem tudom, hogy mikor fogok tudni neki kezdeni. Hogyan legyen több önbizalmam? Szerintem egyébként nyilván lehetőségeidhez mérten külsőleg tegyél meg mindent, amit te tudsz. Gondolok itt bőrápolás, hajápolás, szimplán igazából igényesség talán. Kis manikűr, nem feltétlenül mondom azt, hogy menj el manikűröztetni, hanem csak foglalkozz magaddal. Étkezz helyesen, amennyire lehet, és járj el edzeni. Ez sem muszáj edzőterembe, csak foglalkozz a testeddel. Viszont ezen túl nem biztos, hogy mindenkinek tetszeni fog ez a
vélemény, de szerintem az önbizalom az döntés kérdése. Kimondtam? Így gondolom. Szerintem, ha te eldöntöd, hogy badass vagy, és top notch, miért ne lennél? Nem? Most gondolj már bele, a világ ugyanúgy fog menni akkor is, ha úgy gondolsz magadra, hogy szar vagyok, kövér vagyok, csúnya vagyok, túl vékony vagyok, nem tudom én mi, meg akkor is, hogyha azt mondod, hogy egy k***a jó nő vagyok, jól nézek ki, jól érzem magam. Ez nem jelenti azt egyébként, hogy ez minden nap ilyen egyszerűen megy. Mindenkinek vannak mély pontjai. De ettől függetlenül az szerintem az önbizalom döntés kérdése. Úgyhogy kezd el elhinni. Szerintem ennyi a titok. Medvesajt, tejallergia. Neked milyen végzettséged van? Kozmetikus és műkörmös. Egy időben elhittem, hogy ezzel szeretnék foglalkozni, ami egyébként foglalkozásilag tök király, mert imádom ezeket csinálni, viszont nem viselem túl jól. Ezt ne vegyen magára senki, de a hülye embereket, és igazából ez elkerülhetetlen szolgáltatóként, úgyhogy hány évesen döntötted el, hogy mivel szeretnél foglalkozni? Még most sem tudom igazából, hogy mivel szeretnék foglalkozni. Folyamatosan változik. Nem azt mondom, nagyon jól érzem magam az online térben, és imádom ezt csinálni, és nem is szeretném abba hagyni, tehát ne értse félre senki, de ettől függetlenül ez nem jelenti azt, hogy ez kell, hogy legyen az életcélom. Rengeteg célom van, és még mindig nem tudom biztosan, hogy mi lesz az, ami tudjátok, olyan egetrengető lesz, és úgy érzem, hogy Úristen, ez az. És ezt nem is kell, hogy tudjátok szerintem, vagy hogy tudjuk 20 évesen. Nem érzed azt, hogy kiégtél, vagy már lejártál? Szerintem nem egyébként. Lehet, hogy ez egy teljesen rossz indulatú kérdésnek irányult, de én ezt szeretném megválaszolni. Úgy gondolom, hogy nem, viszont azt érzem, hogy változik az internet, és jelenleg nem mennek azok a tartalmak, amivel én igazából nem akarom azt mondani, hogy befutottam, de hogy amivel igazából indultam, mondjuk így. Úgyhogy egy kis váltást azt tervezek, és szeretnék, és meg fogok próbálni pár új dolgot az elkövetkezendő 1-2 hónapban. Meglátjuk, hogy hogy reagáltok rá, hogyha van egyébként bármi ötletetek, hogy mi az, amit néznétek szívesen, akkor azt várom sok szeretettel, de ez egyértelmű, hogy a smink videók, az ilyen hosszú tartalmak nem kifejezetten mennek mostanában, amivel nincsen baj, csak adaptálódni kell hozzá. Mi a legnagyobb célod? Nagyon szeretnék saját terméket. Van pár ötletem, hogy milyen terméket szeretnék, viszont egyiket se érzem jelenleg annyira erősnek, hogy azt mondjam, hogy ezt el kell kezdeni. És egyébként is, ha lesz saját, ami elejétől a végéig az enyém, akkor azt szeretném, hogy 100%-os legyen. Úgyhogy ez nem egy kapkodós dolog, de nagyon szeretnék saját terméket. Elégedett vagy most magaddal? Elérted-e a céljaidat, amiket eddig akartál körülbelül? Tavalyi évem YouTube téren nem úgy sikerült, ahogy szerettem volna, viszont nem gondolom úgy, hogy ez hosszú távon bármit igazából befolyásolna, úgyhogy megpróbálok ebből is igazából meríteni és tovább menni. Elégedetnek olyan téren elégedett vagyok, hogy nem gondolom úgy, hogy el lennék késve bármivel, vagy rosszul állnék bármivel, De ez az örök maximalizmus folyamatosan azt mondatja, hogy nem elég, és hogy soha se elég jó. Ami mennyire egyébként ellentmond az előbbi önbizalom témával, de hogy igen. Milyen nyelveket beszélsz? Van egy nyelvvizsgád. Angol az első nyelvem, és abból egy középfokon van. Szerettem volna egyébként felsőfokot csinálni, kíváncsiságból, hogy hol tartok, de nem igazán látom értelmét egy nyelvvizsgának jelenleg. Hogyha kellene munkához, akkor megcsináltatnám, vagy megcsinálnám. Megcsináltatnám, oké, megcsinálnám, de nem hiszem, hogy jelenleg szükségem lenne rá.
Elkezdtem orosz tanulni, amit egyébként nagyon szerettem is, viszont azzal sajnos leálltam. Még mindig van egy-két olyan fajta orosz tartalom, amit nagyon szeretek nézni YouTube-on, de sajnos abból még csak alapfokhoz se állok közel. Azt szeretném majd valamikor pótolni, de azt nem szeretném egyedül tanulni, ugyanis szerintem ahhoz kell segítség. Olvasni egyébként még mindig tudok, meg azért jó pár szóra emlékszem, de körülbelül ennyi. Ahogy néztem az Emily in Paris-t, elgondolkodtam rajta, hogy de jó lenne franciát tanulni, csak aztán rájöttem, hogy ezt ne vegye magára senki, ez egy nagyon egyéni és személyes élmény, de hogy nagyon nem szeretem a franciákat, úgyhogy biztos, hogy nem fogok franciát tanulni. Ellenben viszont spanyolt. Idénre viszont ez egy cél, hogy spanyolul meg szeretnék tanulni alapfokon legalább. Nem tervezek nyelvvizsgázni, de szeretnék spanyolul megtanulni kommunikáció szinten. Mit gondolsz, mikor fogja megkérni Bence a kezedet? Már szeretnéd, vagy még nem? Igazából tőlem most este is megkérhetné, én készen állok, viszont nem szeretnék nyomást helyezni rá, és nem szeretném, hogy azért kérje meg a kezem, mert folyamatosan erről van szó, hogy mikor kéri már meg, majd ha ő készen áll, és úgy érzi, hogy most, akkor fog jönni, nem siettetem, nincs értelme igazából, nem sietünk sehova. Ezen kívül pedig ismerem annyira, hogy tudom jól, hogy nagyon nem egy ilyen basic bitch típusú srác, és ő is elképesztően maximalista, és nem tudom azt elképzelni, hogy egy ilyen fontos dolgot félváról nagyon lazán intézne el. Mint kozmetikus, tudsz-e valamit az aknés hegek eltávolítására, muszáj bőrgyógyászhoz menni? Hát, őszintén megmondom, hogyha tényleg komoly hegeid vannak, akkor igen, ugyanis arra lézer és IPL, meg hámlasztások, ezek tudnak rajta segíteni, viszont ezek nagyon komolyan tudnak rajta segíteni. Ezt csak félig mondom, de akár egy rohakutan kúra, de ez 100%-ban vagy bőrgyógyász, vagy bőregészség szakértő. Én most a kis foltjaimmal, mert nekem is egyébként nagyon csúnyán megmaradt pár foltom, így a hormonális pattanásos időből, és én is járok az esztetikába folyamatosan lézeresztetni, meg IPL-eztetni, és alkalomról alkalomra javul, de ez idő, és ehhez kellenek sajnos ezek a komolyabb kezelések. Viszont annak örüljünk, hogy lehet vele mit kezdeni, csak hát sajnos erre költeni kell, meg ezzel foglalkozni kell viszonylag sokáig. És a kelt azt nem úgy értem, hogy muszáj, de ha szeretnéd, hogy eltűnjenek, akkor kell rá költeni. Magadnak fested a hajad, vagy fodrászhoz jársz? Magamnak, és egyszerűen azért, mert türelmetlen vagyok, és imádok mindent magamnak csinálni, úgyhogy ez volt az egyik kattanásom egy, nem tudom, évvel, fél évvel ezelőtt. Elkezdtem fodrászos videókat nézni, mindent megtanultam, mindent megvettem, és azóta mindent én csinálok. Barbinak is én festem a haját, magamnak is én festem a hajam. Vágni nem vágom magamnak, azért hülye nem vagyok, de most nem is lesz egy darabig vágva, egy picit növeszteni szeretném, és egy ilyen középhosszú valamit szeretnék, azt hiszem, nem tudom, hogy szeretnék-e nagyon hosszú hajat, vagy olyat, mint volt, de egy kicsit szeretnék hosszabbat, mert jelenleg olyan rövid, hogy nem tudom kihasználni az airwrap-emnek a tulajdonságait, mert túl rövid hozzá a hajam. És az a nagyon erős késztetés, hogy rövid hajam legyen, azt szerintem kiéltem most egy darabig, látjátok, már bőven nő. Úgyhogy lesz-e még egy kutyus? Az van, hogy szeretnénk másik kutyát, viszont lesz még olyan korban van, hogy belegondolni, hogy még egy kutyát, aki előről kezdené az egészet, szeretnénk, és lesz, de hogy mikor, azt nem tudom. Szakításra mit javasolsz, hogy előbb túl legyen rajta az ember? Szerintem barátok és család, talán az lehet a legjobb, és hogy ezt nem mindenkinek működik ez így. Az egyik barátnőm pont most van túl egy szakításon, és nem mindenki ilyen fajta, de ha úgy érzed, hogy neked ez mehet, akkor
tűz ki egy dátumot, ameddig sajnálhatod magad, meg a kapcsolatot, gyászolsz, mindent, ami szükséges ahhoz, hogy igazából lezárd, és amikor lejár az a dátum, onnantól előrefele figyelsz, és magadra koncentrálsz csak és kizárólag. Én így csinálnám. Volt-e lázadós korszakot tinédzserként? Nem, képzeljétek el. Vagy hát édesanyja volt? Szerintem nem. Olyan jó gyerek voltam. Lefoglalt igazából a lovaglás, úgy gondolom, hogy nem nagyon volt időm lázadozni. Milyen rendszerességgel ajánlott, hogy legyen sminkmentes nap? Nagyon érdekelne. Én nem szoktam így konkrét sminkmentes napot tervezni. Ha úgy alakul, hogy egy héten hétszer kell sminkeljek valami miatt, akkor hétszer sminkelek, ha úgy alakul, hogy egyszer se, akkor egyszer se. Szerintem ez egyébként így nem kötelező, hogy legyen sminkmentes nap. Meg látod a bőrödön, érzed, hogy mikor van az, hogy fú, na most tuti, hogy nem, mert akármi miatt. Túl sokat nézek le, és kicsit átment a spirálom. Mikor csinálsz újra sminkes videót? Már van sminkes videóm a nagy csatén, úgyhogy csekkoljátok le, hogyha nem láttátok volna még az újat. Hogy látod, mennyit változtál az elmúlt 3-4 évben pozitív és negatív oldalról is? Pozitív oldalról szerintem az önértékelésem az nagyon sokat alakult, de nem feltétlen igazából így bármi miatt, hanem mert én is egyre idősebb vagyok, meglepetés. És szerintem kellőképpen tudok fejlődni ilyen téren is. Ehhez járulnak hozzá az évvégi szünetek. Ezen kívül egyébként így emberként úgy gondolom, hogy kezdek elég rendben lenni. Negatív oldalról viszont, hát mentálisan nagyon megviselt ez a spirálos időszak, meg a velejáró igazából így kételj, talán mondhatom így, hogy amikor nem tudod, hogy mi bajod van, de érzed, hogy bajod van, meg menet közben így lehet, hogy kezdek rájönni apróbb dolgokra, így a kis manokkal kapcsolatban, de negatív irányba egyébként nem is tudom. Talán amit határozottan negatívumként tudnék kiemelni, hogy nagyon-nagyon zárkózottan fogadom az új embereket, és rengeteg kételjel. Sokkal több idő kell ahhoz, hogy valakivel szoros kapcsolatban legyek, mint előtte. Azt hiszem, hogy ez így érthető. Szerinted jól kezeled-e a negatív kritikát, tudsz-e belőle épülni? A negatív kritikából nem lehet épülni, mert az nem jó helyről érkezik. Az építő jellegű kritikából lehet. Szerintem azokból egyébként igen, viszont a negatív kritikát azt szeretem olyan gyorsan törölni az agyamból, mint a komment részlegből, ugyanis amikor érzed, hogy valami tiszta gyűlöletből érkezik, és utálkozásból, azzal szerintem nincs értelme foglalkozni, de nyilván nekem is vannak olyan pillanataim, amikor nagyon rosszul tud érinteni egy-egy negatív kritika, és ha pont egy fáradt, gyenge, vagy rossz kedvű napon kap el, vagy csak pont egy megzuhanós napon, akkor simán olyan is lehet, hogy sírok egy gyökér komment miatt. De ez azért viszonylag gyorsan véget, tehát ez a sírás után veszek két nagy levegőt, és így visszagondolok, hogy oké, most tényleg ezért sírtunk, tehát így azért nem áll. Legjobb enyhén csillogós rúzs per szájfény. Direkt ide bekészítettem, ez nem enyhén csillog, ha keveset raksz, akkor enyhén csillog. Inglot Volumizing Lip Gloss, ez a Tolvajren is kollekció. A legszebben csillogó szájfény, és ezt nem azért mondom, mert az Inglot mentor csapatban vagyok, hanem mert ez egyik jó szájfény. Szerintem ez. Mit gondolsz arról, hogy egy 12 éves gyermek festeni akarja magát, meg maszkokat rak magára? Nem vagyok anyuka, úgyhogy ezt ne szentírásnak vegyétek, amit mondok. A véleményemet mondom el, a saját véleményem, és csak azért mondom el, mert kérdeztétek. Szerintem, mint minden másba, ha tiltod, csak még jobban akarja, meg kell szabni a határokat, és a határokon belül kell lavírozni a fiatal gyermeknek, legyen az fiú vagy lány. Nem hiszem, hogy ezt mondtam már, de én voltam az a kislány, aki 4 évesen a régen, nem tudom, emlékeztek-e, az ilyen kis
papírból ragasztható műkörmöket rakta fel magának. Tudjátok, az a matrica műköröm, és olyan dolgokat tudtok meg rólam ebbe a videóban. Első osztály nyarán édesnyával Nox táborba mentünk. Ott alvós egyhetes buli volt. Imádtam Szilvinek a körmeit. Elképesztően. És Szilvi is olyan volt mindig, hogy legcsillogósabb, legszebb műkörmei voltak, és nyilván én is akartam. Az volt a legfontosabb készülés a táborra, hogy nekem is nagyon szép körmem lehessen, úgyhogy édesanyja azt mondta, hogy ha már műkörmet akar a gyerek, akkor inkább megcsináltatom egy profival, és képzeljétek el, hogy a Nox táborra volt műkörmem. Olyan hatalmas volt, volt vagy ilyen hosszú, de műkörmem volt, és én voltam a legboldogabb, és mindenkinek mutogattam. Van arról is képem, hogy a Szilvi körme meg az enyém együtt van, és ráadásul Nox volt felírva a körmemre. Szóval szerintem határok nem szabad tiltani, annak nincs értelme, inkább segíteni kell, hogy ha más sminkelni akar, akkor vegyél neki 2-3 jó cuccot. Mit akarsz sminkelni? Egy szempillaspirál, talán mini szemhéjpúder. Otthon eljátszik vele, meg kell beszélni, hogy itthon lehet, szépen gyakoroljon, aztán annyi. A maszkokkal meg sima hidratáló masztól egy 12 évesnek se lesz semmi baja, oda kell figyelni, hogy ne legyenek benne feltétlenül erős aktív hatóanyagok, és akkor miért ne tehetne maszkot magára egy hidratálástól, senkinek semmi baja nem lesz, szerintem nem szabad tiltani. Én tuti nem fogom az én gyerekemnek tiltani, nagyon fognak utálni egyébként az anyukák, meg remélem, hogy amikor lesz gyerekünk, akkor még fogunk az interneten létezni, és a kommentelők is utálni fognak. Hány éves voltál, amikor elkezdted magad sminkelni? 13. És kérlek szépen, én úgy kezdtem, hogy szempillaspirál, tus és szemöldök. De a szemöldökre is csak egy porom volt. Ez volt a nagy sminkem. Ja, meg lehet, hogy egy korrektorom volt. Ennyi. Nem volt korrektorom. Oli napközben miket szokott csinálni? Ha otthon vagyok, akkor minden második percben felállít, hogy vagy ki, vagy beengedjem. De egyébként alszik. Alszik, vagy menetben van. Ha menetben van, akkor mindent rág, amit ugye játékait rágja. Ki akar menni, meg be akar jönni. Ezek a legfontosabb programjai egy jobb elmondott.